Na, visszatértünk? Na, úgy néz ki, visszatértünk, jó van. Ide-vissza, ide-vissza, ide-ki. És akkor elvileg minden jó lesz. Na, üdvözlök ismételtem mindenkit a mai nap harmadik streamjébe, ahol egy kis Stanley Parable-lel fogom karcolni az agyamat. Remélem találok benne újdonságokat, mert hány ránt csináltunk már benne? Iszonyat sokat. Szerintem már egy ilyen 5-6-ot már láttunk, és az egyik agylehozósabb volt, mint a másik. Ezt megpróbáljuk egy kicsikét majd elstrófolni. Na, kezdjünk is bele. A játék egyébként, aki nem ismer, egy iszonyatosan egyszerű kalandjátéknak lehetne... Baszki a vödör! Baszki a vödör! Ezt már is felejtettem. Júj, nem, az a baj, Lidérc, hogy teljesen... Jó fiú leszek, én akkor is beírom. 22... Na várjál. A 22 az mi másképp este 10, igaz? És 16 van nálam. Na, az a baj, hogy sikerült reszetelnem az előre menetelemet, úgyhogy voltak benne majdnem, hogy előről kell kezdeni az egész, és nem tudom, mennyi idő még eljutunk oda. Szia, Magyar Joe, hali-hali! Mi újság? Láttam ma a csapattad keményen, sőt, még mint ami mindig csapatnád. Legalábbis én a streamben azt látom. Micsoda, nem adtam meg a rendes időt? Hagyjam a hülyeségeddel. Kezdi a hülyeségét, baszki, hogy mennyire pontos ez az idő. Oké, PS óráját nézzük. Nem egészen. Ez egy kicseszett róla ez a program. Ez ugye jó adatokat gyűjteni kell, bevazzek. Ez az a grid, ami most nem lég egyébként PS Plus-ba bekerült, vagy ez valami, vagy ez az új? Azt tudom, hogy nemrég, mintha valami megjelent volna. I wish I had more slides. Nem akarok új csúszkákat. Majd újraindítom, jó van, oké. Ez a 2022-es, aha. Ó, nem, várja. Nem, valami maradt, mert a The Stanley Parable 2 címszóval megy, tehát akkor nem ugrottunk vissza. Na, settingsben... Field of View 69, Jézusom, milyen beállításokat használtam. Jó, szerintem jó minden. Kezdjük elfele. Nem nyomok most skippet. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Tehát Stanley volt a 427-es alkalmazott. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on. Gombokat nyomogatott. Orders came to him through a monitor. Mindig megmondták neki, hogy mikor és melyik gombot nyomogassa. És hogy milyen ideig tartsa nyomva. This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. És ezzel az egyszerű munkával Stanley happy volt. Egészen addig, amíg valami történt. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one egyszer csak nem kapott adatot, hogy mit nyomjon. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened. This complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time.
But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. És ez már mi vagyunk. Na várja, már megy az óra. Álljon már meg a menet. Nem egészen pontos egyébként. A perc az arra fog ugrani, hogyha a másodperc túl perdült? Hát nem. Jó. Na. Ugye tudjuk, nincs itt senki. És itt vannak a léggömbökben meg. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his coworkers. Várják, googolni? Ugrani nem tudtunk a játékba? Lehet, hogy nem. Na, ezeket a lufikat egyébként a Stanley Parable 2-es kiállításon tudtuk berakni, hogy a Stanley Parable 1-ben picit megváltozzon a környezet. Itt a vödör! Kinek hiányzott a vödör? Warmth spread through Stanley's arms. With the bucket in his arms again, he was home. Ja, tényleg korlátozott számú ugrás volt, és igen, volt, hogy hú, ez a nagy újdonság a következő Stanley Parable-ben, hogy lehet ugrani, de csak 10-et. Ez zseniális. Oké, megvan a vödör. Nem tudom, hogy mit csinálok vele, de megvan. Áj, ez nem volt nyitható? Nem volt nyitható. Ez az ajtó most valamiért nem nyílt ki, nem baj, megyünk, most egyre menjünk, megnézzük, hogy a történet az hogy megy. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Most nem tudom, hogy most kövessük, vagy se. Szerintem csináljuk meg a fő ágat, tehát a sztori ágat, úgyhogy a vödör a kezünkben van, azt még nem csináltuk meg. Igen, akkor ott vannak a gyűjthetőbb figurák. Mission status. Ezekben is eszemetlen poénok vannak egyébként. Inside the secret access. Itt van az, hogy muszáj letakarítani a falat, és azt hova írja a falra, bazzeg. Zseniális. Warehouse against plan. Hát egyelőre nem tudom, hogy merre tartok. Trust the completions risk. Vagy instig. Na. Nem list. Ötletek. Jézus Atya úristen. Az vagy ez az a játék, amiről minden szó egy spoiler. Most akik mondjuk elsőként nézik ezt a játékot, nem biztos, hogy ez leesik nekik. De például figyeljetek csak. Tehát ugye most azt mondja, hogy Stanley felment a lépcsőn, de dönthetsz úgy, hogy lemész. És ilyenkor akkor, na mi van akkor, hogyha lemész? Nem az van, hogy találkozol egy zsákutcával és muszáj vagy visszafordulni, nem. Igen. Ez mi nem nyílik ki, izé? Ja, már megértem. To be rich is it a crime? To commit crimes isn't it rich? What a life it would be to have to pick just one. Biztos. Egy grafikailag lenyűgöző a játék, tehát ahhoz képest egy 2013-as játéknak egy valamilyen szinten felújított változata. Hú, mi volt a kód? Jaj, de meg nem tudunk már bemenni. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Crushed by the weight of this revelation, Stanley may have broken down into an emotional dumpster fire if not for the soothing presence of the bucket. Even now, in his darkest of hours, did the bucket's warmth and guiding light pierce the dark clouds of confusion and chaos. It would be with him always. The bucket would. And he knew. És minden mondatba beleviszik a vödröt. At this point, Stanley was so absorbed in the tender spiritual connection he shared with the bucket that he didn't notice the keypad behind the boss's desk. Nor in his bliss of simply being near the bucket did he have any notion that the pin number for the keypad was 2845. 2845, na.
A 2-esben szinte biztos voltam. De érted, a narrátor mondja meg a főszereplőnek, hogy mi a kód. Arról majd kopaszkutya egy linket tudnák küldeni, mert arra kíváncsi lennék. Vagy valami olyasmire, ami úgy rávezet arra, hogy lehet az egyes ránokat végignyomni. Itt nincs semmi, igen. Lift. Még emlékszem, amikor a matricákat rácseszte a izére. Hú, Jim, ezt ne kérdezd. Ez, fű, hogy tudnám megmondani neked? Mindjárt mondom, csak megvárok, még leír, és befogja a narrátor. Na, tehát alapvetően anyádba. Na, alapvetően, mint láttad, ugye arról szól a történet, hogy van ez a Stanley, az dolgozta, amit dolgozott, megmondták neki, hogy mikor, melyik gombot nyomja, milyen hosszan, ezt csinálta minden év, minden hónapjának, minden napján, és egyszer csak nem kapott infókat. Kiment megnézni, mi a helyzet, mindenki eltűnt, és akkor elment keresgélni. Na most láthattad, volt egy szoba, ahol volt 2 ajtó. A narrátor azt mondta, hogy és akkor Stanley bement a bal oldaliba. Na de mi van, ha te azt mondod, hogy én akkor is a jobb oldaliba megyek? Mi történik akkor? Ez egy ilyen... valaki... Ez egy életérzés. Egyébként valamilyen szinten igen. Olyan, mint hogyha ez egy ilyen... mintha egy ilyen Turing-teszt lenne, vagy mi a jó Isten, vagy nem tudom megfogalmazni egész pontosan, csak nem tudom, hogy most én tesztelem a játékot, vagy a játék tesztel engem. Tehát ez ne egy ilyen szokványos videójátéknak vedd, inkább egy videójátéknak álcázott... Nem tudom megmondani. Most az az ág, amit most éppen viszek, tehát a főág, a... Na, te most azt mondta, hogy a narrátor, és akkor Stanley továbbment a Mind Control Facility-be. De ott van egy írás, hogy ott meg tudsz szökni. Na, akkor mit csinálsz? Az mész arra, merre a narrátor mondja, vagy... hallgatsz erre a 2-es erköltséggel felírt escape szövegre. Több vége is van, Csibú, de annyi vége van, úgy nagyon sok vége van. Rengeteg befejezés van, és olyan dolgok jönnek, hogy beszarás. Most a főágat csinálom meg, csak van egy ilyen extra, hogy felvettem a vödröt, amit egy korábbi befejezésnél kaptunk meg, és onnantól mindig ott van, felvetted, és akkor csak annyi, hogy a narrátor a vödröt mindig beleszövi a mondani valójába. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley and the bucket both wondered to themselves. Igen, tehát itt tévémonitorok vannak körbe. Elszédülök. The monitors jumped to life, and Stanley nearly dropped the bucket in shock. Everyone in the office was being videotaped. Hol volt a 427-es? The bucket had never seen anything like it, azt hiszem ott a... very nearly burst into tears as Stanley cradled it gently, reassuring it that everything would be fine. Ott a 427-es, tehát ugye a 427-es alkalmazott ugye a Stanley. És hát ott is van a... Na most melyik volt az? Ja igen, ott volt az a szoba. Azaz. Pont az a szoba, onnan kijöttünk. Itt azt hiszem más nincs. Úgyhogy mehetünk tovább. Tehát ne egy szokványos videójátéként gondolj, Jim, vagy értelmezd ezt a játékot, mert ez egy olyan cucc, amit én nem tudnék behatárolni. Tehát tesztelnem kéne, én nem tudnék mit írni róla, mert más mindentől. De mindjárt meglátod a végén, mire gondolok. 7000 volt talán forintba? Azt hiszem. 7000 valamennyi, talán. No! He screamed into the bucket. He couldn't accept it. His own life in someone else's control, never! He squeezed the bucket tighter. Egyfolytában emlegeti a vödröt, az zseniális. He could trust no one except
for the bucket. És nem bízhat senki másba, kivéve vödrébe. But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions, happy or sad or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he and the bucket would dismantle the controls for good. Two best friends, Stanley and the bucket, up against the world. They high-fived in a really cool way, and the bucket made a sassy comment about taking down the system. Na, és akkor most itt van, hogy kikapcsolhatjuk a rendszert, vagy akár onra is állíthatjuk. Most nem mondom a normálisat csináljuk, hogy leállítjuk. Stanley and the bucket waited in blackness. Was it over? Yes, they had done it. Stanley and the bucket had defeated their greatest and darkest enemy, freed themselves from the tyrannical grip of the evil mind control machine. Freedom was now mere moments away. Excitedly, the two of them began to discuss the kind of life they wanted to live once they stepped through this massive door. The bucket wanted to learn to roller skate. Stanley wanted to sneeze and a vödör meg akart tanulni, görkorizni, menj már. Any movie, but then stop it halfway through and begin watching it in reverse from the end. True, it was a simple life they envisioned, but it was one they'd lived together, with one another to lean on, to trust, to support. Oops. What? Wait. What was happening? Why had the door stopped? Was Stanley and the bucket not about to be freed? An unbearable silence filled the room, lingering in uncertainty, until finally the truth hit Stanley square in the face. This building did not want the bucket to leave. Even the facility itself recognized the incredible calming presence of the bucket, needed the soothing warmth of the bucket, would go to any lengths not to part with the bucket. No, no, no. Stanley can't leave this place. Not while he has such a precious bucket in his arms. Not while this building has anything to say about it. Stanley realized he would never again leave this very room. But at least he has the bucket. Megvolt a vödre. In darkness isn't really so bad, Stanley thought to himself. As long as I have my bucket with me, right? I'll be okay, won't I? Stanley gulped. Very soon now, he was about to find out. Na, most volt ez egy végigjátszás volt. Kezdődik előről. Csak most valami változni fog. Most nem veszem fel a vödröt. Nem az a változás, amire gondoltam. És nem megyek jobbra, mert az azt hiszem instant. Nem, az nem instant, várjál csak. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Egyébként az tök buli lenne, hogyha most a 447-es szobát tényleg le lenne képezve, és az lenne kirakva tényleg annál a kameránál. A narráció zseniális egyébként, igen. Yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. Stanley simply stood here, drinking it all in. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. Ja, igen, ezzel tudok visszamenni a főútvonalra. De mehetnék még arra is, meg erre itt le. And so he detoured through the maintenance section, walked straight ahead to the opposite door, and got back on track. Menjünk erre. Már nem emlékszem, hogy erre merre megyünk. But Stanley didn't want to go back to the office. He wanted to wander about and get even further off track. So now in order to get back, he needed to go Na ez az, figyelj. De melyik ajtó? From here it's
Left. Oké. Oh, no. No, it's to the right. My mistake. No, not the right. Why would I have ever said it was to the right? What was I thinking? It's clearly... Oh, dear, would you hold on for a minute, please? This. Now, let's see. We went down right, left, down, left, right. Yep, okay, yes. I've got it now. This story is absolutely, definitely this way. Várj, innen nem lehet másfele menni? Nem. No. This isn't right at all. You're not supposed to be here yet. This is all a spoiler. Quick, Stanley, close your eyes. Okay. We just have to get back to, oh, who am I kidding? It's all rubbish now. The whole story completely unusable. How about, rather than waste my time trying to salvage this nonsense, we'll just restart the game from the beginning. And this time, suppose we don't wander so far off track, Okay, from the top. És akkor fog és újraindítja a játékot. Egyébként ha nem lett volna azt hiszem a vödör a kezembe, akkor ott mond olyat az, hogy és akkor Stanley teljesen önszántából, saját akaratából megállította a gépet. A lópikulát, hát mindent mondtak nekünk, és csak azt csináltuk, amit mondtak. De milyen saját akaratról? És ha belegondoltok, ez ugye a videójátékiparnak az egyik rákfené, hogy elértetik a játékossal, hogy szabadok, azt csinálnak, amit akarnak, és közben nem, mert mindvégig mondva van nekik, hogy mit csináljanak. És ez már nem ebben a generációban volt probléma, hanem már nagyon régóta. Erre épült voltak éppen a izé és a BioShocknak a története, vagy BioShocknak a története. BioShock. Júj, meg itt bejutni ebbe a izébe. Vagy nem ez volt? 29-esnél kell 20-szor kopogni? Hát nem. 30-asnál? Valamelyiknél kell. Nem. Jó. Hagyjuk ezt, úgyis ezt a trófeát már megszereztük. Igen, kurva jó szerintem. Bazzeg! Nagyon reszeteltem valamit. Eltűnt mind a vödör, mind a lufik, baszki. Nehogy már megint előről kelljen kezdeni az egész menetet. Ennek van valami kötött sorrendje, ugye, kopaszkutya? Aha. Hoppá. Nem két ajtó van, hanem kicsit több. Stanley, did you change anything when we were back in that room with all the monitors? Did you move the story somewhere or Hold on. Why am I asking you? I'm the one who wrote the story. It was right here just a minute ago. I know for sure that it's here somewhere. Okay then. It's an adventure. Come, Stanley. Let's find the story. Ami még zseniális játékban az a... De figyeljetek ezt a térkép szerkezetet és saját magukban nyíló folyósókat. Ez páratlan. Hoppá, várjál, itt voltam valaha? Próbálok egy ilyen önmagában nyíló folyósót itt találni, de... Most valahogy nincs meg. Ott a szoba. I'll say it. This is the worst adventure I've ever been on. I can promise you there definitely was a story here before. Do we need to restart the game again? Well, I find it unlikely that we'll ever progress by starting over and over again, but it's got to be better than this. Okay, let's give it a shot. Why not? Na, ez például pont egy olyan rész volt. Micsoda? Nem tudom miért, de ez a game nagyon emlékeztet egy másik zseniális alkotásra. A Superliminal, igen, azt végignyomtam itt streamben. Tavaly valamikor, az is egy zseniális játék egyébként, csak az a baj, az csak arra épít, hogy ugye tárgyakat kicsinyítünk, meg nagyítunk, és hogy úgy oldjunk meg vele mindenfajta fizikai izéket. Itt azért sokkal jobban trollkodik velünk a játék.
De az tény, hogy az is egy kurva jó cucc, csak egy csomó mindent kihagytak belőle, ha jól tudom, amit terveztek. Például, hogy lehetett benne azt hiszem fotózni, készítettél egy fotót így a folyósóról, letetted a földre, ránéztél, belezoomoltál, és akkor úgy vette, hogy az egy lefele menő folyós, és elkezdtél zuhanni rajta. Tehát de ilyenek. Ez szemetebb, de figyelj, akkor most újra elindította, ugye? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. És... Figyelj, én már látom. Okay, yep, it's worse. I might be remembering this wrong. It's possible the story is back where we just came from. Why don't we go back the other direction and see if we missed anything? Milyen másik irányba? Innen csak egy irányból lehetett jönni. Vagy most ki fog nyílni egy ajtó? Ja. Ide tett egy ajtót, bazzeg, ami az előbb még nem volt itt. Na itt is nézzétek csak, na, ez a zseniális, tehát látjátok itt a térképet, tehát innen jöttünk, akkor figyeljetek. Megyünk, fordulunk, fordulunk, megint fordulunk, megint fordulunk, és... Wait, never mind, not the story. Okay, let's head back the other way and retrace our steps. Ez brutál jó. Now this, well, I'll be honest, I don't recognize this place at all. Is this the story? I don't think so. I can't quite recall what Na Jim, na kezded már kapizsgálni, mi ez a játék? Is that correct? És akkor nem láttál semmit. Remember, Stanley? Well, do you know what? Since I've completely forgotten what we were supposed to be doing, how about this? You win! Congratulations! I know you put in a lot of hard work, and it really paid off, so good job. Oh, no. No, I don't feel right about this at all. We both know you didn't put in any actual work for that win. Some people win fair and square, and this was not one of those situations. Okay? I'm getting weirded out by whatever this place is. I don't care what might happen this time, I have to restart. És újraindítja. Ezt imádom ezt. Na ezt figyeld, Jim, ez beszarsz. All right, I've got a solution. Ne tévesszel meg a 2-es szám a cím végén. I've employed the help of the Stanley Parable adventure line. Just follow the line. How simple is that? Na, csak követni kell a vonalat. Mert arra van a kaland. Ez kurva jó, de figyelj, mik lesznek. És már egy másik irányba visz minket, mint amerre eddig voltunk. Forruk, igen. You see, the line knows where the story is. Igen. It's over in this direction. Onward, Stanley, to destiny. Though, here's a thought. Wouldn't wherever we end up be our destination? Figyelj, bead egy zenét. No story there. Or to put it another way, is the story of no destination Na jó, anyád. still a story? Simply by the act of moving forward, are we implying a journey such that a destination... Na jó, azt nem követem le azért. Anyád, jó, oké. Ez kurva jó egyébként. Hang on. That got a bit weird back there. Well, I'd like to apologize. Not sure where I was going with all that. You know what? I think what we need right now is a bit of music to lighten the mood. Igen. És ha én erre megyek? Nem, itt nincs semmi. Aha, jó van, persze, én vagyok a alien. De miért kell nekem megnéznem ezt a tuját? Stanley, this fern will be very important later in the story. Make sure you study it closely and remember it carefully. You won't want to miss anything. Persze, hogy nem akarok kihagyni semmit. Igen. Will you snail? Na, ezzel majd kíváncsi leszek, de ezt gondolom PC-s cucc, mi?
Wait, what? Ez az. The office? No. Line, you do know we're looking for the Stanley Parable, right? The story? Is any of this ringing a bell? Várj, ez megint a spoiler. Várj, és mi, hogyha a másik vonalat követem? Itt ugye 2 volt. Na baszki, most merről jöttünk? Innen, jó, innen megy itt a izé. És mi volt, ha én mondjuk erre megyek? Ja, hát onnan nem. És ez pedig... Ez visszavisz az elejére, baszki. Jó van. Várj, mi szól hozzá, hogyha visszatalálunk az elejére? Nem, semmit, jó van. Nem van PS-re is, és magyar Na, erre mindjárt, erre rá fogunk nézni mindjárt, egy pillanat. Na, tehát akkor innen jöttünk, hát akkor muszáj vagyunk belesétálni. Hagy kapjon nagy vérzést a narrátor. No, not again, Line. How could you have done this to us? And after we trusted you, after everything we've been through, you... Oh, I can't take this anymore, to hell with it. Restart. De unottam, mondja, újraindít. És már csak The Stanley Parable 1. You know what, Stanley? I say forget the adventure line. What's it ever done for us? We're intelligent people, right? Why can't we make up our own story? Something exciting, daring, mysterious. Ooh, this all sounds perfectly doable. Why don't we simply start wandering in, well, I don't know. How about this direction? Na, rögtönözzünk. Legyünk randomok. Yes, this is exciting. Just me and Stanley forging a new path, a new story. Well, it could És megint magában nyílik a folyosóba, azért nagyon imádom. Go wild. Use your imagination. Whatever it might be, Stanley. I'm ready for it. Ez az igazi töltőképernyő. Tudjátok, hogy más játékokban, amikor cicakba kellett menni, voltak éppen ott nyert időt a program, hogy be tudja tölteni a következő pályát. Itt önmagába fordul a folyosó, és úgy tölti be. Igen, megszaladt a festőhenger. Hoppá! Betört a plafonon a vonal, vazzeg. Elég érdekes egy vonalvezetés. És figyelj, ott felmegy. Ez felmegy és betörje, na jó, adjál már békén, ez elmebeteg. Hogy lehet ilyet kitalálni? Ó, tudom, melyik lesz az ending. De ezt végül nem csináltuk meg a múltkor. Au, lába. Csak most azért mászkálunk körbe-körbe, hogy gondolkozzunk. Szóljatok, ha már szédültök. And that in turn means that our destination corresponds with the counter-inverted reverse door's origin. So starting from the right, let us ask, will taking the right door lead us to where we're going? And since the answer is clearly yes, then by all accounts, the door on the right is the correct one. Another victory for logic. Come, Stanley, our destiny awaits. Na, azt mindjárt megnézzük, mert most erre kíváncsi vagyok. Jaj, még nem vetted meg? Jaj, én azt hittem, hogy már nyomod. Confusion ending. Na, ezt nem csináltuk még meg. The confusion ending. You're telling me that's what this is? It's all one giant ending? And we're supposed to restart the game 8 Na várjál, most hol tartunk ki egyébként a confusion endingben? That's really how all this goes? It's all determined? So now, according to the schedule, I restart again. Then what? Am I just supposed to forget? Well, what if I don't want to forget? My mind goes blank simply because it's written here on this Azt nem tudom még, de storyline here, narrator. Most fogja hetedszer újraindítani. Why don't I get to decide? Why don't I get a say in all of this? Is it really? No, it can't be. I don't want it to be. I don't want the game to keep restarting. I don't want to forget what's going on. I don't want to be trapped like this. I won't restart the game. I won't do it. I won't do it. I won't do it.
narrátor azt mondja, hoppá. Does that mean, did we do it? Did we break the cycle? The, whatever it is Az that made 5. us előtt schedule? vagyunk? How would we even know? Will someone come for us? Will something happen? So, Ja igen, tényleg most, hogy olvasom. I guess now we just wait. You know, I suppose in some way that this is a kind of story, wouldn't you agree? I'm not quite sure if we're in the destination or the journey, though they're always saying that life is about the journey and not the destination. So I hope that's where we are right now. We'll find out, won't we? Eventually. Well, in the meantime, if you... Akkor is reszetelődik. És akkor most elvileg a narrátor elfelejtő, hogy az előbb reszetelte, és visszatértek a lufik. Akkor itt lesz a vödör, itt a vödör, de fel nem veszem. Na most merre kéne menni? Baszki. Elő kéne venni a képet, mi? Aj. Egy pillanat muszáj vagyok megnézni a képet, hogy most mi jönne a Confusion Endinghez. Azt hiszem, azt nem végül nem csináltuk meg. De miért nyomok mindig félre? Pitty, igen. Tehát ez volt az 5. restart. Narrator forgets about previous restart. Stanley attempts to play the story, but it's prevented, unable to go anywhere or do anything. Game restarts on its own. De akkor ez nem jó. Na mindegy, akkor próbáljunk meg rendes irányba menni. Aztán majd történik valami. Hát eddig minden ugyanaz. De nincs narrátor, várjál már. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Ne foglalkozunk a izével, akkor itt viszont lemegyünk. Vagy nem. Jaj, várj, ez a végtelenített folyós, amikor meghűlünk. Tökül mindig felém nyílsz. Ugyanaz a kiírás. Pedig ezt azt hittem, hogy az egy térkép, hogy mit kell csapatni az ez. De várj, múltkor ez az ajtó kinyílt. Hoho. Ja, itt a pandáskép. Üzleti stratégia. Jézusom. Ó. Voltunk mi itt? És a narrátor énekel alatta egyébként. Hány emeletet megyünk föl? Hát ugyanott vagyunk, csezd meg. Hát mi van, akkor csak rázdák alattam a lift ajtót, vagy mi? Vagy a lift ajtót, a liftet. De még be se jöttem egyébként, de nem is tudok mit csinálni. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let the narrator talk. Most lebasz a narrátor, hogy nem hagytuk végig mondani a kis monológiát. For a few moments with some calming new age music.
És hogy megnyugodjon a narrátor, benyomja ezt a zenét, bazzeg. Én sem emlékeztem a liftre, kopaszkutya, azért néztem, hogy ez mi. Na. Ugye ez most a normál irány a játéknak, mármint annak a sztorinak. Ami 4 millió féleképpen elágazhat, de most az előzővel nem mentünk sokra. Itt nem lett semmivel sem másabb az egész. Na mindegy, itt menjünk az escape irányába. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death. Az erőszakos halálával fog majd találkozni Stanley, a végig megy a folyóson. The door behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track. Stanley minden lehetőséget megragadt, hogy visszaforduljon. Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death. Futás nem volt? Nem. Hogy... As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his demise. A lift is egy ending? És mit kellett volna csinálnom vele? Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know the real story, trapped forever in his narrow vision of what this world is. Perhaps his death was of no great loss, like plucking the eyeballs from a blind man. And so he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life. Farewell, Stanley. Nem! Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. Ups. Itt csak dobozok vannak. And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? Ja, ez a múzeum ending. When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Ugye itt kezdünk. Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start? És akkor itt van az első választás. To set up the two doors was a very first concrete piece of the Stanley Parable design. One instrument was created, the rest of the game emerged. Mondjuk ezeket már elolvastuk egyszer. Itt vannak a képek, amiket ugye felakasztottak a izébe, az irodába. Stanley kompjútere. Ajtódizájnok. Meg a kiömlött kávé esete. A nyomógombok. Illetve a hangok. Igen, ez olyan, mint egy ilyen virtuális kiállítás a játéknak a világáról, hogy mik vannak. És tényleg valamelyik számítógépet cseszegtetni kell. Valószínűleg előttem a seggem. Ja. A Boss Office-nek 3 dizájnja van. Az kurva jó, eddig csak az középsővel találkoztunk. Ja, nem, ez development. Tehát akkor először volt az, majd a középső. Hú, az irodai óra. A lounge bútorai. Then he pushed the number 8. Example of poor level design, textbook mistake.
It's the kind of thing you pick up on intuitively if you have even the most fundamental understanding of good and bad game design. Ez a narrátornak ugye a kis szobája. You'll probably spend the next hour trying to solve it. Here, I'm just going to make this easy on you. Na jó, itt voltunk. A számítógépek, a nagy festmény. Ez a Freedom Ending. De nem ez, várjál, mint ami kijutottunk volna egyszer, nem? Ez a visszaszámolós szoba. Itt nem voltunk. Haha. Ahogy itt se. Zending. This screenshot describes the early version of the ending known as the Zending, which was eventually cut and merged with... Jó, hogy ez ki lett vágva a játékból. Zending levers, az meg a Zending pálya akar lenni, gondolom. ...31 ending van, és ebből 9 a bal ajtó át. 11 a jobb ajtón át, 4-hez nem kell ajtón átmenni. És 6 fő ending. 6-szor megcsinálom a fő irányt, akkor abból lesz valami? Trailerek. Jaj, és ide, hogy jutok ki? A múzeumból, mert valahogy ki lehet jutni. Honnan jöttünk? Ó, várjál, hát ez életre kelt. Na mi van? Ja, ez egy ablak. Ez szopat. Jó van, csalás, megnyomtam pedig. Na, az exit az erre van. Oh, look at these two. How they wish to destroy one another. How they wish to control one another. How they both wish to be free. Can you see? Can you see how much they need one another? No, perhaps not. Sometimes these things cannot be seen. But listen to me. You can still save these two. You can stop the program before they both fail. Turn off your PlayStation. There's no other way to beat. Na, ez nem volt a múltkor. As long as you move forward, you'll be walking someone else's path. Stop now and it'll be your only true choice. Whatever you do, choose it. Don't let time choose for you. Don't let... És bevégeztetett. Maci. Jó, már tölti. A narrátort leváltották közbe. All of his co-workers were gone. What could it mean? Ez a digit volt. Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Na várj. Hát már késő. Na majd a következőbe. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Fasz, annyira nincs már meg, hogy csináltuk a múltkor, hogy eljutottunk a Stanley Parable 2-nek a nyitógálájára, vagy mi az is, vagy kiállítására.
Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Okay, I think we all know the drill by now. Blah, blah, blah. Dark secrets, the keypad. Stanley pushes some buttons. Oh, hey, look, it's a new passageway. Kill surprise. Ez egy jobb felgyorsította az eseményeket, bazzeg. Imádom. Oké, ismerik a dörgést, bla bla bla, ez meg az meg amaz, leoltódnak a fények. Akkor valamit lesz. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Jaj, kezdhetni az álmosság. Itt más gomb nincs, amit meg lehetne nyomni. Each bore the number of an employee in the building. Ki tudok esni? The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them. Aha! You've made it to the bottom of the mind control facility. Welcome! You see, back when the Stanley Parable first launched in 2013, getting to the bottom of the mind control facility was a bug that we simply didn't catch during development. And you all sent us lots of photos of it on Twitter and acted very superior about it. And you're all very, very clever. Good. When it came time to update the game, we knew that we had to do something about this little goof of ours. So here you go. New content. You can call it the bottom of the mind control room ending, if that enhances your perception of the value of these updates. Isn't that what you crave? New content? Always more content, more, more. And I'm here to give it to you. I'm here to make it seem like we really covered every nook and cranny of the game. Édes Isten, ez nem hagyja abba. Hány mondatot vettek föl vazzeg ezzel a csávóval? You won't hear it anywhere else in the game. It's a secret that's just for you. That's how special you are. We call this track Good Job You've Made It to the Bottom of the Mind Control Facility. Well done. Good job. You did it. Good job. Jézus úristen! 3, 2, 1. Good job. Ez, bazdmeg ez a játék, ez kész. Már csak az lenne jó, hogy equalizerként így mennének a kijelzőkön a villanosok. Bazzeg, ez kurva állat. Istenem, amikor végre egy játék nem veszi komolyan saját magát se. Hát a játékost azt abszolút nem. De hogy saját magát, zseniális. Igen, jól látod, Akila, igen. Na, és akkor újraindul. Hát, na, ezt nem láttuk még a múltkor. Na már, és akkor... But Stanley simply couldn't handle the pressure. What if he had to make a decision? What if a crucial outcome fell under his responsibility? He had never been trained for that. No. This couldn't go anywhere except badly. The thing to do now, Stanley thought to himself, is to wait. Nothing will hurt me. Nothing will break me. In here I can be happy forever. I will be happy. Stanley waited. Hours passed, then days. Had years gone by? He no longer had the ability to tell. But the one thing he knew for sure, beyond any doubt, was that if he waited long enough, the answers would come. Eventually, someday, they would arrive. Soon, very soon now, this will end. He will be spoken to. He will be told what to do. Now it's just a little bit closer. Now it's even closer.
here it comes. Nyald meg a hajam, bazdmeg. Még a 434-es asztalra is fel lehet mászni, és onnan ki az ablakon. Nem tudom, az volt a múltkor. Nem volt. Várj, a 434-esbe hogy tudok bemenni? Vagy az asztal, várja. Aha, várjál. Opa. At first, Szerintem Stanley megvan. assumed he'd broken the map until he heard this narration and realized it was part of the game's design all along. He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure Ja, megvan. and its examination of structural narrative tropes. So, now that you're here, what do you think? Isn't this a fun and unique place to be? Why don't we take a minute just to drink it all in? Okay, I'm over it now. What do you think? Are you sick of this gag yet? Ó, bazzeg. Na, melyiket nyomjuk meg? Nem. Ah, then in that case we'll continue. But now, here comes the real question. What do you think would have happened if you had told me that you wanted this to stop? Do you think it would have been particularly different? Would I have taken the same idea but rephrased it superficially to fit that answer? Perhaps you never would even have thought of it if I hadn't brought up the issue in the first place. Oh, now think about it. Will it be worth it for you to restart and then come back here just to do the other option? Clearly, this whole gag takes some time. What if the other option is even longer? How long will you spend in total just to have heard all the narration? Oh, and this is rich. Perhaps you've just played the other option, and now you've come to see what happens in this one. So, what do you think? Which choice was the better one? Imagine if you had selected... Édes Isten, mennyit dumálni, hát az hihetetlen. How tantalizing it would be not knowing what happens when you pick the other option. Indeed, you are one of the lucky ones. Though if the other option is really miserable to listen to, then perhaps you're not. Kezdek meghűlni egyébként a telefoncsörgéstől. No one who's listening to this is lucky. Well now, I've built up the other option so much that I'm going to stop talking and leave you to your decision whether to come back here, continue with the game, or just sit in this spot forever and ever. Cheers. És most megint válaszolnom kéne? Ja nem, most nem meghozta a döntését. És itt hagyja izével. Szia, Kafé! Miről maradtál le? Hát... Sok mindenről. Jézus Mária, hát az előbb ez a zenélés a lyukban vazzeg az... És akkor innentől... Manuálisan kell újraindítanom? De a telefoncsörgést nem meghűlök. Valaki vegye fel! Ugye manuálisan is újra tudom indítani, csak akkor félek, hogy reszeteli az egészet. Na jó. És ha a színre mész... Már hogy színre? Ezt nem értem. Hű, valami nagyon más. Hú, várja, az egész folyosó tök más. Itt a vödör. Fel van matricázva, jó van, megnyugodtam. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Na most merre kéne. Milyen opciók vannak erre? This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Wow. Yes, this room. What a beautiful room. What a gorgeous,
gorgeous 4.26-ba be lehet menni? Thank goodness Stanley Hát azt már nem had tudjuk meg, taken the szerintem detour. már He had 4.50-ben to get vagyunk. back to business. Stanley took the first open door on his left. Micsoda? Ez mondjuk jobbra van, de... Ó, figyelj már valami... Ja, nem, ez itt. Akkor is erre megyek. Nem hallgatok a narrátorra. Amikor az irodád kékes árnyalatú újraindításnál... Ja, hogy ott? Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Aztán megint kiakasztom a narrátort. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. There's someone you've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten about. Please. What? Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Look, let me prove it. Danger anywhere. I'm on your side. Give me a chance. Fú, erre már nem emlékszem, hogy erre mi van. Now listen carefully, this is important. Stanley walked through the red door. Nem mondod. Stanley, you've nearly gotten all of the Figler and Marines. Very soon you'll collect the last one, and then the first number will equal Ez is utólag került bele a játékba. that will be it. We'll be different people by then. Different in the Mármint nem úgy sense of utólag, hogy incident. patchelték, vagy valami ilyesmi, hanem eljutottunk egy olyan endingre, hogy... Na mindegy, nem tudom elmondani, mert fú, nagyon mindfuck. None of us can. És akkor azt mondja, hogy a vörösbe kell menni. És mi, hogyha én azt mondom, hogy... Na nem, most követem. Oh, thank God you are willing to listen to me. You see that I really have wanted you to be happy all this time. The problem is all these choices. Megint magába The two of fordult a us always folyosó. trying to get somewhere that isn't here. Running and running and running, just the way you're doing right now. Don't you see that it's killing us, Stanley? I wanted to stop. We would both be so much happier if we just stopped. And I think I have a solution. Here, let me show you. Igen. What do we want? What are we looking for? Voltunk itt? Here. Yes. Oh, Voltunk. it's beautiful, isn't it? If we just stay right here, right in this moment with this place, Stanley, I think I feel happy. I actually feel happy. Jó, oké, ennyi elég volt. No, wait. Where are you going? Oh no. Stay away from those stairs. If you hurt yourself, if you die, the game will reset. We'll lose all of this. De mibe halnánk bele? No, Stanley, let me stay here. Don't take this from me. Ja, hogy öngyűl... Please, Stanley, think about what you're doing. Na, és hogyha mégis visszamegyünk? Ha lereagáljon, hülyét kapok. Itt vesz milyen rajz. Jaj, ilyen kis családi bizbasz. És most zöld árnyalatú a izé. Good. We can't be too safe. Promise me you won't go back there. Just stay here. És itt fog valami történni? És ha még egyszer elindulunk? No. What do we talk about? You're risking everything we achieved here. You heard me before, didn't you? You will die. What about this isn't getting through to you?
Megint visszamegyek, most akkor most gondolom izé lesz, sárga. Vörös. You are going to stay here, aren't you? De mint a több is lenne most ebből a izéből. Ah. Jó. Akkor is bemegyünk. Nem szólal meg. Nagyon orrától elhalt. Ég veled, kegyetlen világ! No! Oh, thank God you lived. You had me worried there for a moment. Now, can we please get back to the other room? Ez meddig akar engem itt izélni? És már csak a vörös van. There. See? This is what you want. This is where we can both be happy. We really can. If we stop moving, we just have to stop moving. Egybe megy ez a vörös paca. Na mi lesz ebből? Az igen. Jézusom, ebből hogy jutok ki? Se tényleg megöljük magunkat. Stanley, go back. There's nothing good that can come from this. De lassabban is megyünk egyébként. No. No, what are you doing? Do you just not believe me? What can I say to convince you? Meg akar győzni, hogy menjek vissza. Stanley, let's go back to the other room. Can you do that for Ó, és egyre lassabb. Bazzeg. Yes, perhaps you can. Perhaps you finally see what I'm talking about. I know you'll see that we can't be happy if we leave this place. You can see that, can't you? De most itt történni is fog valami, hogy itt maradok? Micsoda? Hát nekem ez a játék nagyon tetszik. De nem tudom megállsz, Kafi, milyen nagy agyfasságok vannak benne. Már játszottunk ezzel, és valami eszméletlen. És most olyan ending van kilátásban, ahol még nem voltunk, csak hát a felfedezés. De hát, hogy itt maradunk, itt nem fog történni semmi. Jó, menjünk most, hát tényleg megöljük magunkat. Most addig fogok ugrálgatni lefele, amíg Stanley tényleg meg nem hal. No, perhaps not. Ezt mindjárt megszól, hogy jó van, oké, menjél fel, öld meg magad. Hát azért, hogyha én onnan leesnék, én nem hiszem, hogy túlélném. My God, is this really how much you dislike my game? That you'll throw yourself from this platform over and over to be rid of it? You were literally willing to kill yourself to keep me from being happy. Am I reading the situation correctly? Bassz. Or maybe you're just getting a kick out of it. I don't know anymore. I just wanted us to get along. But I guess that was too much to ask. It looks like you wanted to make a choice after all. Well, this one is yours. Ez is voltak éppen a döntés illúziójáról szól valamilyenképpen. Is it over? Na. It's going to restart, isn't it? I'm going back. Na várjál. Szobám kékes, hát a franc se tudja mennyire kékes, és akkor mit mondtál? 2 vagy 4.26. De nincs 4.26. Akkor az előbb lett volna, gondolom. Másik irányba fordul a folyósó, baszki.
Itt a 426. De most nem. Nem. Nem veszem fel a vödröt. A múltkor hogy nyitottuk ki a 416-ost? When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his Na left. várjál, most megcsinálom a normál endinget. Már rányomtam a képre, mert lehet, hogy ott van az utolsó bábú, de hát... Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Na, most itt más a felírás. Because the boss know what the boss says goes. If the boss suffered loss, when that's the boss chose. Jó, oké. Okay. De nézzük meg a liftet. Ha most beenged. Beenged. És akkor fel kell lépcsőzni? Liftezni. És mondja a cső, Stanley. Ebből kíváncsiak, hogy mi lesz. Micsoda? Mármint le az aljáig 3-szor, és fel a tetejére 3-szor. Mi, de ennek egyszer vége lesz? Na várja. Azt nem értem, hogy jön le az aljáig? Ez megáll egyáltalán? Vagy kivárjuk? Simán hagyom, itt az ölembe elrezlegjen a DualSense. Ó, de jó. Jaj, Istenem. Jó nagy épület. Na, elnézést, bocsánat, hogy az utolsó kis kekszemet, amit itt hagytam, majd azt most benyomom. Úgyhogy a facecam-et egy kicsit eltörlöm. Elég zilát lett a fizurámmal, minden megigazítom, mert ez a játék, ez kikészít engem. Rasszalja? Kopaszkutya mindjárt megérül. Ja, 10 percig megy le. Majd 20 percig föl. Na, én azt nem fogom kivárni streamben, az volt biztos. Jaj, Isten.
Nézem. Hát jó, de nem nagyon akar a lift megállni. Tehát... És a DualSense-em rezgési élettartalomhoz az folyamatosan csökken. Itt van egy doboz. Vagy egy doboz, egy mappa, de semmi érdemleges. Világító papírok Csernobilból. Én is ezen vagyok egyébként, Lidérc, mert akármerre nyomtuk és megállítottuk a liftet, ugyanaz az emelet volt, tehát... Na jó. Ugyan ott van. Mi van akkor, hogyha ez nem is egy lift? Le tudom küldeni a liftet? Nem. Föl. Na jó. Menjünk tovább szerintem. Szóval később majd visszatérünk a lifthez. Nem találsz róla a videót? Hát nem csodálom. Egyből nyitva van. Ez hülye! Itt az ajtó, csak menjél. Continued. Open the door for storage. Press the down button. Once the elevator has reached the button, press up button. Repeat this a number of times. Tehát nem ért le az aljárat, meddig kéne várnom? 10 percig? Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Az előbb ez az, hogy leestünk az aljára ennek a teremnek, az full véletlen volt, csak néztem, olyan le tudok esni? Le. És azt is beraktak egy poén, bazzeg. Hihetetlen. És annyi ilyen van ebben a játékban, és annyira el vannak dugva egyébként. Now the monitors jump to life, their true nature revealed. 427, ott a miénk. Of an employee in the building, Stanley's co-workers, the lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? No. He refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never. It was unthinkable. Wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled. De itt is volt valami a múltkor. Or sad, or content. Walking, igen, eating, itt van egy gomb. working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in,
Stanley decided that this machinery would never again Ott exert van its fent egy, terrible itt power egy. over another human life, for he would dismantle the controls once and for Na várj. all. 1, 2. Itt volt a 3. Fenn van a 4. Aha, ha fel tudnék menni. Csak hogy nem tudok. Hát ez kínos. Na de mi van akkor, hogyha a másik... De várjál, mert most egy pár lámpa feloltódott. Hogy elkezdtem nyomogatni a gombokat. Nem. And when at last he found the source of the room's power, he knew it was it. Oh, Stanley, you didn't just activate the controls, did you? After they kept you enslaved all these years, you go and you try to take control of the machine for yourself. Is that what you wanted? Control? Oh, Stanley, I applaud your effort, I really do. But you need to understand, there's only so much that machine can do. You were supposed to let it go, turn the controls off, and leave. If you want to throw my story off track, you're going to have to do much better than that. I'm afraid you don't have nearly the power you think you do. For example, and I believe you'll find this pertinent, Stanley suddenly realized he had just initiated the network's emergency detonation system. In the event that this machine is activated without proper DNA identification, nuclear detonators are said to explode, eliminating the entire complex. How long until detonation then? Let's say, 2 minutes. Ah, now this is making things a little more fun, isn't it, Stanley? It's your time to shine. You are the star. It's your story now. Shape it to your heart's Most kinyílt az ajtó viszont. This is much better than what I had in mind. What a shame we have so little time left to enjoy it. Mere moments until the bomb goes off. But what precious moments each one of them is. More time to talk about you, about me, where we're going. What all this means. I barely know. Most nem mondod, hogy azt a 0-142-t kéne kiírni. You'd like to know where your co-workers are? A moment of solace before you're obliterated? All right, I'm in a good mood. You're gonna die anyway. I'll tell you exactly what happened to them. I erased them. I turned off the machine. I set you free. Of course, that was merely in this instance of the story. Sometimes when I tell it, I simply let you sit there in your office forever, pushing buttons endlessly and then dying alone. Other times, I let the office sink into the ground, swallowing everyone inside, or I let it burn to a Itt nem tudom, mit kell. I have to say this, though. This version of events has been rather amusing. Watching you try to make sense of everything and take back the control. Várj, hogy a monitorok mutatják, hogy mit kéne nyomni, most kéne a 2-est. But I'm sure whatever I come up with on the next go around will be even better. Na most is a 2-es mutatja. My goodness, only 34 seconds left. But I'm enjoying this so much. You know what? To hell with it. I'm going to put some extra time on the clock. Why not? These are precious additional seconds, Stanley. Time doesn't grow. Ezzel az kurva jó. Oh dear me, what's the matter, Stanley? Is it that you have no idea where you're going or what you're supposed to be doing right now? Or did you just assume when you saw that timer that something in this room was capable of turning it off? I mean, look at you. Running from button to button, screen to screen, clicking on every little thing in this room. These numbered buttons, no, these colored ones. Or maybe this big red button, or this door. Everything, anything, something here will save me. Why would you think that, Stanley? That this video game can be beaten? Won? Solved? Do you have any idea what pofázás your vazdeg. purpose is? Maradt egy perc. Stanley, you're in for quite a disappointment. But here's a spoiler for you. That timer isn't a catalyst to keep the action moving along.
It's just seconds ticking away to your death. You're only still playing instead of watching a cutscene because I want to watch you for every moment that you're powerless. To see you made humble. This is not a challenge, it's a tragedy. You wanted to control this world, that's fine. But I'm going to destroy it first, so you can't. Take a look at the clock, Stanley. Beírt, hogy That's 30 seconds. égönnel 4:27-es. 30 seconds until a big boom and then nothing. No ending here, just you being blown to pieces. Will you cling desperately to your frail life, or will you let it go peacefully? Another choice. Make it count. Mindennek van elő és vége, szóval válasz egyértelmű. All a part of the joke. And believe me, Igen, akkor ez zseniális ebben a játékban. From the moment we fade in until the moment I say happily ever up. All of his co-workers were gone. És most itt a másik választ nyomjuk be, akkor mi lesz, ezt megnézzük. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. At first, Stanley assumed he'd broken the map, until he heard this narration and realized it was part of the game's design all along. He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure and its examination of structural narrative tropes. So, now that you're here, what do you think? Isn't this a fun and unique place to be? Why don't we take a minute just to drink it all in? Okay, I'm over it now. What do you think? Are you sick of this gag yet? Igen. Well, I don't know how to say this politely, but you could literally just restart the game any old time you want, like right now. You could have done it just then. Now would also be an appropriate time to quit. Any of these points and so many, many more, all of them are appropriate. I'm enjoying what seems to be an internal conflict going on where you are literally unable to act on your own desires to restart the game. So, just to push the envelope, I'm going to try and make this as miserable as possible and see how long you can maintain. There once was a man named Stanley, who people considered so manly. But the truth must be told, he was not very old and was quite particularly gangly. What Stanley liked most was buttons. He pushed them like some kind of glutton. Jézus úristen, bazzeg. All day in a meaningful way, but his brain had long ceased to function. Which is why he is in this parable. Bárdot játszik a drága kommentár úr. And if you are not strong and keep playing along, you too will become quite unbearable. You too will become quite unbearable. Na, reszetelt. Édes Istenem, ez a program, bazzeg. Akkor csinálok hozzá egy folyamatábrát. Bár szerintem az 4-dimenziós papírlapot még nem találták ki hozzá. Jó. Jó. Even now, Stanley's office was a distant memory. What did it look like? There was a computer, perhaps, and a painting. Igen, most nem volt telefon. Or a photo. Jó. Telefoncsörgés, bazzeg, már keverem a szavakat. Viszont van vödör. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his Nem, left. nem volt kék a szoba. Az nem akkor van, amikor másképp van a izében, tehát másképp a kijöveteli folyosó, de amúgy akkor sem tudtam a 426-oson bemenni. Azt a múltkor az előző újraindításnál próbáltam.
Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Na most vajon mi lesz? Már nyitja is. Here's the door, just go. Na most megcsinálom tényleg a normálisan a befejezést. Illetve egy sportsminket gyorsan felteszek. Mert úgy érzem a szemeimet. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Közben én is elkezdek nézni erről a játékkal kapcsolatban valami jó kis leírást, amire csak rávezet az endingekre. Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. Igen. És ahhoz képest, tehát úgy tették a játékot itt tök szórakoztató, vagy interakciód, az nem nagyon van a világgal. Ez zseniális benne. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? Van olyan, hogy All Endings Guide. No. He refused to believe it. He couldn't accept it. His own Rendben van, kopaszkodj, olyan nálatok nincsen pünkösd? Hát nincs. Jó munkát és jó pihenést. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Szia, szia! További jó bolyongást, az lesz. Heaven ending. Out of the map. Whiteboard ending. The escape pod ending, az se volt meg. Press conference ending, szerintem az se volt meg. A museum ending az megvolt. Bottom of the mind control facility megvolt. The countdown ending megvolt. Vagy csak the countdown ending is a simple enough to reach, but the outcome itself can be from the start of standing office, go to left, also is second passage open, igen. Na, freedom ending. De várjál már. But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy, Ja, értem. Pünkös vagy, csak nem piros betű. Nálunk az, nálatok nem. Mindegy. Amikor most már lelépett, akkor nem hallotta. Na, leállítottuk. Várjál csak, amikor nincs nálunk a vödör, akkor lesz meg a freedom ending. Blackness and a rising chill of uncertainty. Was it over? Yes. He had won. He had defeated the machine. Unshackled himself from someone else's command. Jó, az endinget csináltuk meg az előbb. Moments away. And yet, even as the immense door slowly opened, Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved.
Where had his co-workers gone? Felfüggesztették az Abandoned fejlesztését. Nekem hirtelen az sincs csak, hogy mi az a cucc. But as sunlight streamed into the chamber, he realized none of this mattered to him, for it was not knowledge or even power that he had been seeking, but happiness. Perhaps his goal had not been to understand, but to let go. No longer would anyone tell him where to go, what to do, or how to feel. Whatever life he lives, it will be his. And that was all he needed to know. It was perhaps the only thing worth knowing. Aha, itt lecsukódik teljesen a... És az ajtó az voltak éppen csak egy vonal. Stanley felt the cool breeze upon his skin, the feeling of liberation, the immense possibility of the new path before him. This was exactly the way, right now, that things were meant to happen. And Stanley was happy. Hát most nem tudom, mennyire számít ez kéknek. Hát itt van kék. Tehát itt szinte mindig van, és akkor 426-os. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Igen, csak nem nyílik. Itt már valami más. Aha. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Ja, hogy itt vannak, hogy hol vannak a szobrok. Egy nagy szoba tele dobozzal. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Már nyílik. Here's the door, just go. Most megint azt a izét eljátszani. Várj, az escape-nél kéne valamit csinálni. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death. The door behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track. At this point, Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death. Leragadnak a szemeim lassan. Na még itt ez végig, mert addig elmegyek egy gyors mosakodásra. As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his demise, he reflected that his life had been of no consequence whatsoever. Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know the real story, trapped forever in his narrow vision of what this world is. Perhaps his death was of no great loss, like plucking the eyeballs from a blind man. And so he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life. Farewell, Stanley. Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated,
as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. Parapapapam. Na. Oké, ahogy nézem, időbe jöttem. Big room, large box, ez az biztos, hogy nem ez. Ó, gyere vissza. Gyere. Igen, ez lesz ugye a múzeum ending. Just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start? Nem tudunk vele mit csinálni. Igen, ott van az alja. Az itt vannak egyébként hintek. Ez mi az Isten? Jó. Apartment timer. Az a terület se nagyon láttam még. Tess vissza meg 15 másodpercre. The cargo lift. Ezt a teherliftet én nem emlékszem, hogy láttuk volna. Szia Masimano! Hello, mi újság? Ja, itt van a 4 lehetőség, amikor elkezdjük a játékot. Ott van a first choice, ugye? Igen. Na jó. Itt ablakon nem lehet kiugorni, mint az irodában, mi? Igen, és ez az a szoba, ami nem volt benne a... Elvileg kivágták a játékból. Ja, ezek a trailerek. Semmi végre kijátszottuk a Forestet, aztán most gondoltam beköszönök halvás előtt. Forestet? Ja, igen, ja, megvan, igen, annak van története, csak kurva mód el van rejtve a játékba, ha jól tudom. Tényleg majd a Green Hell-t majd kéne majd nyomatni valamikor. Valamelyik hétvégén. Mondjuk jövő hétvégén. Ráérsz. Jó, most körbe-körbe megyek. Jó, de én is lassan leteszem a dolgokat, mert elalszok. Ez a Warzone, ez nem volt meg, ez a neonfényes izébizbasz se. Erre sem emlékszem. Jó, rendben, köszönöm, Asi. Majd megbeszéljük. Itt vannak a készítők listája. Igen, az olyan trónos volt az a neonfényes bizbasz. Na és hogyha én most itt kézzel indítom újra, most nem akarom megvárni még magától. De ugyanaz minden megint. Várjál. Nézzük meg valami érdekeset. Vagy keressük meg az utolsó szobrot. Jó, de ezek videón vannak, akkor nagyon nem kéne.
Jaj, tényleg új session kezdődött Ford. Várjál. Ja igen, mert június van. Na és milyen megpróbáltátok? Jézusom, mennyit, rengeteg endingje van. Igen. Available endings before the two doors. The reluctate ending. Igen, csak szimpla az, hogy magunkra zárjuk az ajtót, az is az egyik. Ilyen 80-as évek pszichetikus, révpartis, szivárványos, zenés, bombás mindenség. Jézusom! És Darth Vader a Battle Pass 100-as szintje. Nem mozgat a nagy úr. Heaven ending. Access to heaven ending. Realize the player in the... Jó, biztos értem. Na jó, menjünk amerre tudunk. Hopp, itt ez a számítógép. Várj, akkor lehet, hogy van még gép, amit... Menjünk csak vissza. Csak jól emlékeztem itt, hogy van interakció a számítógépekkel. Micsoda van, de van egy badass pókrányzó, akit ki szeretnék farmolni. Hát a waifuk azok kellenek. Ja, vagy legközelebb csak akkor fogok visszatérni a Fortnite-hoz, hogyha majd lesz arra is majd egerem meg billentyűzetem. Mert azért így be kell vallani azt, hogy így analóg, így fú, nehéz. Na várj, most megcsináljuk a... Igen, az a large room, lots of boxes, ott van a következő ilyen szobor, de most... Az a raktár szerintem, de azért már rossz irányba mentem ahhoz. Most itt lemegyünk. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. But Stanley just couldn't do it. He considered the possibility of facing his boss. Admitting he had left his post during work hours, he might be... És akkor innen egy ilyen végtelenített folyosó az egész. Why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley. Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy. All of my co-workers blinking mysteriously out of existence in a single moment for no reason at all. None of it made... Na, srácok, szerintem én itt abba hagyom, mert lassan elalszok vele. Mondjuk max még a izébe szétnézzünk, sztorba. Mi van-e valami, de itt lassan egyszerűen összeesek. És én nem nagyon látom értelmét. Na majd még valamikor még fogok foglalkozni a Stanley-jel, amikor lesz egy normális lista, hogy mi, hogy merre. Babylon's Fall, jaj de jó. Resident Evil 2 miért van ennyire elől? Remélem a magyar szinkron miatt. Ja, hát az meg a másik, igen, bombát is kéne hatástalanítani. Igen, most hát hétvégén majd ahogy tudod, hogy van a hétvégét, szóval az én jövő hétvégém az nagyon szét lesz zilálva, mert elvileg csak vasárnap fogok ráérni. Így, Resident Evil 0 1500 forint. Hát a hülyének is megéri. Hát még nekem. Jól látom, nem nagyon jelentek meg újdonságok. Lost Ruins, ez mi? Ó, figyelj, ez olyan egész kellemesnek tűnik. Ja, meg kéne nézni azt a játékot, amit Vörös Lilérc mondott.
Akila, mi az egész biztos? Én meg épp felmondásos új munka, micsoda helyesdiben vagyok úgy, hogy meglátom mikor leszek, hol leszek, mennyire veszek. Az a Viliusnél, igen. Ide jól néz ki ez a cucc. Plüsnyuszival kell összeverni a zombikat. Hát mi, mondd már, hogy van ennél jobb. Az animáció az kurva jó, grafika szintén. Jó van, rendben, a siópít. Jó, hogy a magyar szinkron miatt vették el a Resident Evil 2-t, nem hiszem, mert konzolra az nem lesz elérhető. Az csak PC. Ez egy egész kellemes valami, mennyiért? 7000-ért? Akkor azért ott marad. Várj, és akkor rákeresünk. Micsoda Will... Jó... Ott van. Ez mikor jelent meg? Még márciusban. Jaj, tudom mi ez. Na, én az ilyenektől óckodok. Ez ilyen Super Meat Boy... hát nem az, hogy copy, de... ilyen hasonló. Ilyen nagyon-nagyon nagy reflexeket igénylő cucc. Na, az minden, csak nem én vagyok. Vizualitás az egyébként egész jó. Jézus, atya úristen. Az igen. Az... sejtem, mert ugye mondta azt, hogy kiszámolja előre, hogy mi, hogy merre, meg stb. És ő meg azt... megpróbálja megakadályozni, hogy eljussunk ugye A-ból B-be. Rossznak nem tűnik csak ezt, hogy uff. Gods will fall. A PS Plus-os cuccok azok még nem jöttek, ugye? Nem. Még a régiek vannak. Na, jó van. Azt mondja, hogy... de jó, hogy elnyomtam. Ó, baszki. Pillanat, gyorsan előszedek egy menetrendet. Az, hogy elfelejtettem, hogy most már holnapra az már, amit írtam be. Lassan megtörténik. Ja, és... Tehát akkor ma délután 1-től délután 5-ig, tehát egy ilyen 4 órán keresztül Maneater 2, utána pedig 3 órán keresztül Surge, és remélhetőleg annyi időm előbb be is tudom fejezni. Aztán meglátjuk, hát ennyi a terv, tehát délután 1-től 8-ig lesz csapatás itt nálunk. Hogy megpróbálok elintézni mindent. Na és a következő a kérdés...
Ó, figyelj már. Jé, figyelj már. Hát figyelj már. Ki streamel ottan? Én nem is tudtam, hogy ő streamel. És szokott itt nálunk írkálni. Majd gyorsan belenézek, elnézést, bocsánat. Aha, akkor megvan, azt hiszem, hogy hova megyünk. Úgyhogy még egy raidet engedjetek meg nekem. Hát ha persze, hogy jól írnám be. És yeah. No. Jó van, srácok, nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki itt volt a streameken. Akkor úgy néz ki, még egyszer mondom, ez a hét, hogy hétfőn, azaz ma, lesz 2 stream. Aztán biztos, ami biztos, hogy vasárnap is lesz. Hogy a szombatot nem merem megígérni, mert nem rajtam múlik, de én csak 10% esélyt látok rá, hogy rá fogok érni. Na, akkor nézzünk be Glasshez. Ugye szokott nálunk itt írogatni, úgyhogy most hálából átmenjünk hozzá, és lehet, hogy fel is iratkozom. Fel is iratkozom? Bekövetem, mindig keverem a YouTube-bal. Na, kellemes estét mindenkinek, pihenjetek nagyon sokat, holnap pünkösd, úgyhogy holnap is pihenjünk nagyon sokat, és akkor várok mindenkit a cápali cápetihez, majd délután 1-kor. Na, jó éjt, sziasztok!